Történelmi tévévita zajlott vasárnap este az ATV stúdiójában. Öt ember áll ma velem szemben, akik hiszik, hogy képesek sikeresebbé és boldogabbá tenni ezt az országot annál, mint amivé Orbán Viktor irányítása alatt vált. A bérek, az adók, a nyugdíjak és az egészségügy kérdésében nagyrészt egyetértettek az ellenzéki miniszterelnök jelöltek. Az elszámoltatás kapcsán viszont felszínre kerültek a nézetkülönbségek. Aki azt mondja, hogy a kétharmados törvényekhez nem lehet hozzányúlni, az sajnos akkor azt is mondja, hogy nem lehet a Fudan Egyetem szerződését fölmondani, vagy éppen a Budapest-Belgrádot, vagy a Paks-2-t, mert valószínűleg szabályosan hozták meg őket. Ezt ne jogászkodjuk túl. Tehát ők sem jogászkodnak. Lopnak. És egyszerűen az, nekünk arra kell törekednünk, és ebben nagyon keménynek kell lennünk, és nagyon kreatívnak. El kell zárnunk minden pénzcsapot. Márki-Zay Péter szerint a korrupció elleni harcnak nem csak a szavak szintjén kellene megvalósulnia. Mi Hódmezővásárhelyen itt mutatunk példát, akár a Jobbikos, akár a többi pártbeli önkormányzatoknak is. Hódmezővásárhelyen Lázár János már 22 millió forintot fizetett egy ellopott kastélyút után, ami az önkormányzat tulajdonában van. És ugye az elszámoltatás korrupció kapcsán, ugye Zugló volt az a pont, ahol azért összesűrűsödött itt a feszültség. Láttátok ezt a vitát? Én megnéztem, igen. Milyen volt? Beváltotta a hozzáfűzött reményeket? Valaki meglepően jó volt, rossz volt, szóval mik voltak a benyomások? Nem csak, hogy néztem, mi ezt mértük is. A vita után készítettünk egy kutatást, másnap, ugye ez vasárnap volt és hétfőn, és azt kedden nyilvánosságra is hoztuk, és abból az jött ki, hogy a vitának végül is három nyertese volt. Karácsony, illetve Dobrev hozta a saját formát, és ők voltak a választók szerint a legalkalmasabbak, a legmeggyőzőbbek, illetve a legszimpatikusabbak ezen a vitán. Illetve volt egy harmadik, aki a megkérdezettek szerint győztes volt ennek a történetnek, az pont Márki-Zay Péter, aki utoljára beszélt. A saját pozíciájához képest relatíve őt értékelték a választók legjobbra, és ezzel a mi kutatásunk szerint az előválasztáson, ami ugye hétfőtől indul, a harmadik helyet nyitottá tette, mert hogy Jakab Péterrel hirtelen versenybe került a harmadik helyére, egy nagyon izgalmas, nagyon érdekes fordulat, úgyhogy én ebben az esetben most kétesen nem a saját véleményt mondtam el, hanem a drága választók véleményét. Egyébként az AVC-k is megmérték még aznap, náluk Dobrev Klára nyerte ezt a vitát. Hát hibahatáron belül, ugye ott 32-30... Volt egy, ahol 8%-a megverte Karácsony Gergelyt hát az egyik kérdésnél. Arra emlékszem, nálunk hibahatáron belül nyert Karácsony Gergely Dobrev-Klárával szemben, amennyire összehasonlítottam a két kutatást, valójában nagyjából ugyanazok az eredmények születtek, mert mind a kettő hibahatáron belüli eredményt mutat a egyik, illetve a másik szereplőnek. Én egyébként azt kaptam ettől a vitától, amit vártam, hogy először is kiállt oda öt értelmes ember, aki számomra meggyőzően bizonyította, hogy bármelyikük jobb, mint bármelyik fideszes, beleértve Orbánt is, és bármelyikőjük alkalmas lehet arra, hogy ezt egy ilyen pozícióba belenőjön, mert azért, hát ebben azért nem születik bele senki, tehát azért bármennyire is szereti Orbán Viktor ezt úgy mondani, hogy ő annak született, nem, ezt mindenki tanulja, ebbe a vitába is tanulnak. Én nem vártam ennél élesebb összecsapást egy ilyen vitánál, miközben persze tudom én, hogy mondjuk az Egyesült Államokban egy előválasztásnál ott azért nagyon személyeskedésig bonyolódó vita van. Itt azért mindenki nagyon, először van előválasztás. Ők pontosan tudják, hogy nekik majd a későbbiekben együtt kell működni, senki nem akar olyan sebeket ejteni a másikon, ami tartósan is nem lebontható, hiszen a sajtó, beleértve az ellenzéki sajtót is, gyakorlatilag azt várja, hogy mikor lesz valami kis botrányízű ebbe a dologba. Abból a szempontból érdekes ezt szerintem vizsgálni, amit nyilván Andrásék tudnak mérni, hogy az előtte és utána. Tehát, hogy nyerte valaki ezáltal többet, és én is azt láttam ebből, ezekből a kutatásokból, hogy igazából sokat a Márki-Zay Péter tudott ebből profitálni, aki a korábbi pozíciójához képest sokkal megerősödött. Az, hogy a Karácsony Gergő és a Dobrev Klára erős volt, és erős is maradt, azt szerintem senki számára nem volt olyan nagy meglepetés. Hát ugye mondtam, hogy én azért nem vagyok az előválasztásnak a híve, minden esetre végignéztem a vitát, és szerintem is mindenki hozta a saját formáját. Engem mondjuk nem győzött meg olyan értelemben, hogy én általában mindig a fiatalok szemével nézem ezeket a vitákat, és amikor ugye sem egy zöld Magyarország, sem egy környezetvédelem, sem egy 21. században hogyan megyünk át technikailag, mint téma nem merült föl, az engem mondjuk egy kicsit elszomorított, és én úgy gondolom, hogy ezek inkább ilyen
választási szlogenek voltak, amit kell mondani, tehát nem őket hibáztatom, mert szerintem ők ezt elég jól elmondták mindegyikük, és tényleg le a kalappal előttük, bár azért nekem voltak meggyőzőbbek és nem meggyőzőbb emberek, de miután ez egy másik műfaj, azért én ezért annyira nem voltam annyira oda, meg én sem hiszem azt, hogy ez egy ilyen igazi verseny lenne, én azt gondolom, hogy azért már eléggé tudják úgy, ahogy az ellenzékiek, hogy kit szeretnének hát majd megjelölni miniszterelnök jelöltnek, minden esetre érdemes volt a vitát végignézni. Hát én már elég régóta úgy gondolom, hogy képességekben és felkészültségben Dobrev Klára kiemelkedik ebből a mezőnyből, és ezt ő hozta is ezen a vitán is, de a Karácsony Gergő is hozta azt az arculatot, ami rá jellemzik, és amit én nagyon fontosnak tartok, kevesebb szó esett róluk, de a Jakab Péter és a Fekete Győr András is teljesen önazonos volt, és azt a közönséget célozta egyébként nagyon helyesen, amelyik leginkább az ő célközönségük lett. Mondjuk Fekete Győrtől nagyon vicces lett volna, hogyha ilyen tudományoskodóan öltönnyakkendőben, csupa feketében, nem tudom, mint én magam vagyok most, mert hát ő nem ez, nem csak, hogy ő maga nem ez, de az a bázis, amelyik a Momentum mögött. Látjátok magatok előtt azt a pillanatot, hogy jövő év áprilisában ott a sok pulpitus helyett már csak kettő lesz, és az egyiknél Orbán Viktor áll, a másiknál mondjuk Dobrev Klára vagy Karácsony Gergely, mert hogy ők emelkednek ki most itt a mérések szerint? Én azt a pillanatot szeretném magam előtt látni, amikor egy hasonló körbe csak ketten állnak a pulpitosnál, az egyiknél Orbán Viktor, és vitatkozik az ő ellenfelével, a Semmilyen Zsolttal, hogy ki legyen a miniszterelnök jelöltje a Fidesz-KDNP koalíciónak. Mert úgy egyszer úgy elvárnám ezt, hiszen folyamatosan azt olvasom, miért nem vitatkoztak jobban, ugye nyilván írt a konzervatív sajtó, egyszer úgy látnám azt, hogy a Semmilyen Zsolt olyan durván vitatkozik egyet az Orbán Viktorral. Szerintem a Lázárral szeretnéd te inkább azt a vitát látni. Igen. Csak érzbe hadd válszoljak, hogy szerintem ez az erénye volt ennek a vitának, hogy ezek a szereplők nem legyőzni akarták egymást, hanem meggyőzni, és megbeszélni az ország dolgait, és ez szerintem egyrészt kijött a vitából, másrészt szerintem ezt értékelték a választók, a választók is, még a tévénézők is, és még évvel hadd rágálják abban, hogy azért volt szó zöld ügyekről, ugye például Karácsony Gergely a vitának a végén tartott egy beszédet, és abban ugye felemlítette azt, hogy ezek a dolgok számára mennyire fontosak, és egyébként mondott ennél kézzelfoghatóbbat is, mint amit én mondtam, de nyilván nem akarom elmondani az ő beszédét. Csak nagyon röviden, azért azt tartsuk észben, hogy egy kicsit túl van dimenzionálva ez a miniszterelnök jelölti kérdés. Itt nem egy miniszterelnök jelölt fog az Orbánnal versenyezni. Ellenzéki pártok szövetsége van, ez egy koalíciós kormány lesz, hogyha kormányra kerülnek. Itt nem a miniszterelnöknek lesz kormánya, hanem a kormánynak lesz elnöke, és nem az fog történni, amit a miniszterelnök egy személyben akar, mint ahogyan az most van, hanem az fog történni, amiben a koalícióban lévő politikai pártok megállapodnak. Ennek a végrehajtója lesz a miniszterelnök. Ennél fogva az ő személyének a kérdése az sokkal kevésbé érzékeny, mint egy más szituáció. Hát de mindenképpen van valami fajta jelzésérték. Az van, mindenki igen, tudja pontosan. Kicsit túl van ez dimenzionálva. Ez igaz. Egyébként, amit az Éva mondott, arra én is akartam reagálni, hogy azért nyilván egy csomó minden maradt ki. Szerintem a következő fordulók témája lesz, mert külpolitikáról például nem hallottunk semmit. Európai külpolitikáról, sem keletiről, sem egyébként, tehát valószínű, hogy lesz késő. Műsorunkat kezded a csütörtök esténként, ahol tematikusan végigvesztük. Mondjuk a miniszterelnök jelöltektől elvárná az ember, hogy tényleg akár a zöld, akár az energetika, akár a külpolitikával kapcsolatosan, ahol azért nagyon komoly történések igen. voltak és változások. Dobrev utalt ezekre azért. Nagyon kevés. Csak hadd rájek egy mondatban arra, amit Zoli mondott. arra, hogy lesz-e
Orbán, és így én fogok rá válaszolni, a végén. Hogy fontos a személy? Abba egyetértek, hogy a kormánynak lesz miniszterelnöke, meg a parlamentnek lesz kormánya, tehát ez, és itt ennek a hierarchiája is teljesen úgy van, ahogy mondod, de azért van egy fontos dolog, ez pedig a megválaszthatóság, hogy ki az, aki inkább megválaszható egy ilyen helyzetben, igen. És innétől kezdve nagyon érdekes a karakter, és nagyon fontos így a karakter, és nyilván azt a személyt szerintem próbálja most megtalálni az előválasztás, aki a leginkább integratív a személyiség, akit az ellenzéki szavazók, illetve a bizonytalan szavazóknak a legnagyobb és legszélesebb tömege el tud fogadni. Ki az, aki tudja magában egyesíteni akkor teljesen. Rámít-e vajon a fideszes kampánygépezetben, hogy ki lesz a győztes? Nem engedtem meg, hogy reagálják a kérdésedre, de akkor kettőre válaszolok egyszerre. Egyrészt számít, teljesen egyértelmű. Van olyan, akivel Orbán Viktor nem fog leülni? Szerintem senkivel se fog leülni. Szerintem senkivel se fog leülni. Én azt válaszoltam volna a kérdésedre, hogy látom a szemem előtt, csak az a kérdés, hogy a tévénézők is látni fogják a saját szemükön, szerintem ők nem fogják látni. És hogy szerintem senkivel se fog leülni. Tehát igen, számít, azért látjuk azt, hogy az interneten ugye nyilvánosak a költések, látjuk azt, hogy a hirdetéseknek, a gyalázkodó hirdetéseknek a kétharmadát Karácsony Gergely kapja, és az egyharmadát kapja az összes többi. Ezzel szerintem a Fidesz eléggé kijelölte a saját preferenciáját, preferenciás sorrendjét ebben a történetben, azaz, hogy kitől fél jobban. Hát azért a Stob Gyurcsány is. És hogyha csak Gyurcsány nem indul ugye a miniszterelnök jelöltei mókában, és ugye, hogyha megnézzük az ellenzéki sajtót, hogy ott kiről van szó, akkor ugye most pár napja az összödi beszéd előkerült, de előtte folyamatosan, hát ilyen 90%-ban a Karácsony tekézik inkább. Szóval látszik az, hogy a Fidesz leginkább kitől fél. Miért nem lehet Orbán Viktort belekényszeríteni egy vitába, amikor ugye folyamatosan az a kérdőle, hogy ő egy jó debat. Mert nem lehet törvényt hozni arról, hogy Orbán Viktornak oda kell ülni, Orbán Viktor pedig nem fog oda menni, egyébként, mert Orbán Viktor egy gyáva ember. Ennyi. Egyébként ez nekem is mindig fölmerült, amit te mondasz, hogy alapvetően egy marha jó vitakészségű ember volt, nagyon jól érvelt, de ő benne olyan mély nyomokat hagyhatott ez a 2006-os vita, hogy ő ebből a fajta dologból már nem tud kiszállni. Tehát, hogy őt ne kérdezzék olyanról, ne szembesítsék olyan adatokkal, amire ő éppen adott módon nincsen fölkészülve, mert a rádióban is abban a sorrendben mondja el, hogy ő nagy valószínűsége egy valamit belekérdezne a hölgy, akkor véletlenül, akkor kirúgnák. Hát ott olyan súlyos személyiség. Annyira megzavarná, hogy ezzel nem tud már mit kezdeni. Szerintem az már elmúlt. Meg ez nem biztos terep, tehát ha megnézitek, nem csak Orbán Viktor, hanem általában a fideszes jelöltek nem állnak ki vitára, nagyon-nagyon kevés van, ugyanis ezt ki is adták parancsba, hogy nem beszélünk, mert aki nem beszél, az nem mondhat, vagy nem hibázhat. Azt gondolom, hogy ez az alapja talán.